Coleman mindig is sikeres név volt a testépítőiparban. Zsinórban 8-szor nyerte meg a Mr. Olympia címet. Nem volt olyan, aki le tudta volna taszítani a trónról. Aztán egyik pillanatról a másikra elveszítette a mozgásképességének nagy részét, kerekesszékbe kényszerült. De mi történt vele, ami örökre megváltoztatta az életét és a testépítő karrierjét? Íme Mr. Olympia. Több száz ember foglalt el az egyik budapesti bevásárlóközpontot, valakire vártak. Aztán megérkezett Ronnie Coleman, és együtt skandálták sorfalat állva a világhírű testépítő nevét egészen az edzőteremig tartó úton. A 8-szoros Mr. Olympiával ugyanis egy közönségtalálkozó keretein belül találkozhattak személyesen. Izgalmas történeteket mesélt az életéről és a legendás karrierjéről, és persze az aláírását is otthagyta egy-két helyen. A testépítés világából nem túlzás azt állítani, hogy mindenki ott volt, aki számított. Persze ez alól a Tények Plusz kamerája sem volt kivétel, sőt Ronnie exkluzív interjút adott csak is nekünk. Egészen eddig fogalmam sem volt, hogy itt ennyi ember szeret engem. Amikor beléptem, rengeteg embert megláttam, eszméletlen. Mindig csak jöttem a show-kra, felmentem a színpadra, pózoltam, lejöttem, talán még egy ebédet ettem, és indultam tovább. És most volt először lehetőségem emberek közé jönni itt Budapesten, a rajongóim közé. Nekem a testépítés a szerelmem, ebben nőttem fel, WC-n ülve, álmaimban mindig erről gondolkoztam, barátnőmmel együtt létekkor is, talán még akkor is a testépítésen gondolkoztam. Többek között Kati Bélának is köszönhető, hogy elhozták Ronnie Colemant Magyarországra. Megmondom őszintén, összes angol tudásomat és kommunikációs képességemet elvesztettem, amikor találkoztam vele, úgy ültem ott a kocsiba, mint egy hülye gyúrós, csak néztem magam elé, és izzadtam és remegtem, és szerencsétlenül éreztem magamat, hát ez Ronnie Coleman. Na de ki is valójában Ronnie Coleman? Minden idők egyik legnagyobb testépítőjeként tartják számon, sőt, mielőtt világhírű lett, rendőrként dolgozott. 8-szor szerezte meg Zsinórban a Mr. Olympia címet, és 26 IFBB Pro címet szerzett. A korábbi formájával bármikor újra Mr. Olympia lehetne. Tökéletes testépítőnek született, ezért is tudja mondani 100-ból 100 testépítő meggyőződésszerűen, hogy minden idők legjobbja. Az ő korszakában, érájában volt a Flex Wheeler, Kevin Lebron testépítő rajongók, nagyon ismerik ezt a két versenyzőt, akik ma is a mai napig bármikor tudnának Mr. Olympiát nyerni, minden idők 4-5 legjobb testépítőjének egyike, de sajnos a Ronnie Coleman korszakában születtek, amikor egy olyan embert fialt meg a Föld, hogy 5-ös lottó genetikát nyert genetikából, és 5-ös lottó genetikát nyert mentális genetikából is, tehát ő minden szempontból minden lottót megnyert. Nos, hogy valójában ki is Ronnie Coleman? A válasz tehát egyszerűnek tűnhet, de mégsem az. Egyik pillanatról a másikra ugyanis a dolgok nagyon szerencsétlen fordulatot vettek Ronnie életében. A sok évnyi rendkívül nehéz emelés megviselte, és ennek következtében többszörös hátműtétre és csípőműtétre is szüksége volt. Ma pedig már csak járókerettel, bottal tud járni, de az edzést mind a mai napig nem hagyta abba. Sokan úgy gondolják, orvosi hiba miatt került kerekesszékbe, míg mások a műtétek utáni kemény edzésekben keresnék az okát. Neki nem volt szerencséje, az első műtétét ugye elrontották, gerincműtétét, nem úgy műtötték meg, mint egy átlagember, pedig ő minden idők legjobb testépítője, és dominószerűen így jöttek a problémák. Az első elrontott műtétből egyébként, ha az jól sikerült volna, mai napig nem lenne semmi baja. Sajnos egy autóbaleset volt a faktor ennek a kerekesszékes használatnak, ő neki pedig egy rosszul elsült műtét. Sokan azt hiszik, és azzal hasonlítsák ő neki a problémáját, hogy a nehéz súlyok miatt és a gyakorlatok kivitelezése miatt. Nem mondom, lehet, hogy 1% az is, de viszont a fő faktor az első műtét volt, amely el volt nála rontva. Balogh Lippmann Rómeó Ronniehoz hasonlóan szintén kerekesszékbe kényszerült. Számára a testépítés több volt, mint egy hobbi vagy egy sport. Iránymutatás volt az életében. 98-ban, amikor megnyerte az első Mr. Olympia címet, egy
borzalmas nagy passzió a versenyzés iránt látszott, mikor megnyerte a címet, nagyon megható volt. Én igazából a testépítést Arnold Schwarzenegger miatt kezdtem, és a versenyzés pedig Ronnie Coleman miatt. De vajon mi lehet pontosan az, ami ennyire motiváló az életében? Vajon mi lehet Ronnie Coleman titka? I have like a ton of passion for. Az, ami engem minden nap motivál, hogy a munkám igazából a hobbim. 12 éves korom óta az edzőteremben élek, és még így is minden nap lejárok. Követem ezt az ősrégi filozófiát, hogy válasz egy munkát, amit szeretsz, és soha életedben nem kell egy napot sem dolgoznod. Szerintem ez a legnagyobb dolog, ami motivál a mindennapjaimban. És persze a mindennapjaiban mellette van a családja, akik szintén motiválják a világhírű testépítőt. Kíváncsiak voltunk arra, hogy a gyerekei vajon követik majd őt a pályán. Oh no, I have only girls. Ó nem, csak lányaim vannak, 8-an vannak. Mindegyikőjüknek megvan a kis szerelem munkája. A két legkisebb például tanár szeretne lenni. Követik persze a testépítés világát és a karrieremet, de nem szeretném, ha követnék az én példámat. Amúgy is, egy családba egy testépítő bőven elég. Ronnie Coleman korábbi profi testépítő és 8-szoros Mr. Olympia győztes, jellegzetes Yeah, buddy, lightweight. Yes Buddy és Lightweight Baby jelmondatairól is ismert, Yeah, buddy. amiket gyakran használt edzései során és az edzéseit dokumentáló videókban. Ezek pedig mára ikonikus jelmondatok lettek. Coleman intenzív edzési stílusának és motivációs megközelítésének szinonimájává váltak. Szokták tőle kérdezni, hogy mit csinált volna másképp. Akkor azt tudta válaszolni, hogy amikor 365-ben 2-t googoltam, akkor tudtam volna 4-et is. Yeah, buddy. Lightweight, baby. Yeah.